Dobrý deň prajem každému. Dovolte, aby som sa predstavila. Som tu za náš trh Karva a volám sa Jana Pémová. Teraz som tu za náš trh Karva. PEMAG je členom nášho trhu, tak aby som to všetko tak vyčistila. Engedjék meg, hogy bemutatkozzam, Pém Jana vagyok, és most a mi piacunk, a karvai piac képviseletében vagyok itt, adok elő. Egyébként a PEMAG cég tulajdonosa, igazgatója, ami a mi piacunk tagja. Prečo Karva? Karva je jedna dedina pri Dunaji, ktoré má svoju históriu. Je to malá dedinka a preto nechcem trošku porozprávať, lebo moje detstvo sa viaže k tejto obci. Miért pont Karva ennek a piacnak a helyszíne? Karva egy kis település a Duna partján, itt a komáromi járásban, és azért kötődök hozzá szorosabban, mert a gyerekkoromat ott töltöttem. Karva má vynikajúcu polohu z hľadiska turizmu. Je tu Eurovelo 6, cyklotrasa, je tu vyhliadková väža, je to konečná dedina, ktorá je významná z hľadiska slow foodu, keďže tu neprechádza hlavná cesta. Tehát a Karva egy nagyon jó fekvésű, turizmus szempontjából nagyon jó fekvésű település, a Dunaparton terül el, az Eurovelo 6-os kerékpárút is áthalad rajta, van egy kilátótorony, ami a jellegzetessége a településnek. Je tam Danubium centrum, ktoré je vzdelávacím centrom, ďalej sú tam aj kaštiele, ktoré teraz slúži ako škola. Danubium centrum, egy oktatási központ is van a településen, illetve kastélyok találhatók. A potom je tam ešte... Je to proste vytvorené nové miesto, ktoré sa volá Dunajské korzo a je vhodné pre takéto trhy, ako je náš. Tehát nem halad át, tulajdonképpen zsákfalu a Duna miatt, nem halad át rajta főút, és van egy nagyon szép főtér, Dunakorzónak hívják, ami tökéletes helyszín egy ilyen piachoz. V roku 2023 prišla myšlienka remeselných výrobcov, teda vrátane nás, aby sa vytvoril jeden trh, ktorý nesie známky slow foodu, teda je to trh, ktorý funguje na základe kódexu potravinových trhov. Tehát 2023-ban jött az ötlet tőlünk, kézműves termelőktől, hogy alakuljon itt egy ilyen őstermelői piac, ami a slow food elvének, a lassú táplálkozás elvének jegyében készül. Neviem, či poznáte slow food, či ste o tom počuli. Ak nie, tak by som stručne niečo povedala o tom. Ha esetleg nem hallottak még a slow foodról, akkor röviden összefoglalnám, miről szól. Slow food je medzinárodné hnutie, ktoré pochádza z Talianska a vzniklo v 80. rokoch minulého storočia. Ez egy nemzetközi mozgalom, ami Olaszországból indult el a múlt század 80-as éveiben. Už existuje v 160 krajinách na celom svete. Az egész világon már 160 országban létezik ez a mozgalom. A angažuje sa na ochranu kultúry a miestnych kulinárskych tradícií. És a helyi kultúrát és a helyi kulináris hagyományok megőrzését tűzi ki célul. Ďalej spája radosť dobrého jedla so zodpovednosťou k miestnym komunitám a životnému prostrediu, ktoré je veľmi dôležité hlavne v poslednom období. Nem csak a jó minőségű élelmiszerek élvezetéről szól, hanem a helyi termelők és a helyi közösségek megerősítéséről is. A vyznáva 3 také dôležité veci. Dobré, čisté, férové, je to veľmi jednoduché. 3 alapelve van, 3 jelszava van, ez a jó, tiszta és fair, igazságos élelmiszer. Dobré preto, lebo ide o čerstvé potraviny, lokálne a sezonálne, z ktorých sa pripravujú jedlá. A jó az arra vonatkozik, hogy minőségi és helyi jó ízű élelmiszerekből készült termékekkel foglalkozik. Čisté kvôli tomu, že prihliadáme na udržateľnosť a životné prostredie. Tiszta azért, mert a fenntarthatóságra és a környezetvédelemre is koncentrál. A férové, aby bolo primerané ohodnotenie remeselnej produkcie. És fair azért, mert megfelelő ellenértéket biztosít a tiszta élelmiszerek termelőinek.
pre farmárov, výrobcov aj spotrebiteľov. Tehát a farmereknek, az termék készítőinek, élelmiszergyártóknak és a fogyasztóknak is jó. Slow Food Pressburg vznikol v roku 2011 a priniesol ju na Slovensko z Talianska jedna osôbka, ktorú dôverne poznám, je ňou Petra Molnárová. A Slow Food Pressburg, ez 2023-ban alakult meg, olaszországi kezdeményezése, vagy Olaszországból, és Molnár Petra nevű személyes ismerőse az előadónak. Prešlo strašne veľa času, aby proste ľudia pochopili, čo to znamená slow food. Ako som už predtým poznamenala, je to čisté, zdravé, férové. A Slow Food vytvoril platformu, ktorá je registrovanou platformou a volá sa Náš trh. Tehát azért hosszú időbe telik, amíg az emberek megértik és tisztában jönnek azzal, hogy mit is jelent ez a slow food, tehát a jó, tiszta és a fair élelmiszer, és a Náš trh. Náš trh, platforma, registrovaná. Egy regisztrált platformon terjesztik ezeket az információkat, ennek a neve Náš trh, mi piacunk magyarul. Náš trh funguje podľa kódexu potravinových trhov. Tehát az élelmiszer piacok kódexe, van egy ilyen kódex, és ez a mi piacunk platform, ennek a kódexnek az elvein alapul, és ezzel működik. To je jedna metodika, ktorá napomáha organizátorom trhov aj remeselníkom, podľa čoho sa majú orientovať v tejto tematike. Tehát ez a kódex, ez egy ilyen sorvezető, amely az alapelveket foglalja magába, hogy a piac szervezői és a termelők milyen feltételeket kell, hogy betartsanak. Tento kódex bol prvýkrát pripravený pre starú tržnicu Trh Piac Mark v Bratislave. Tehát ez a kódex a pozsonyi piacra vonatkozott, erre lett kidolgozva eredetileg. A následovne pokračovalo ďalším trhom. Je to v jednej malej dedinke Bátovce v okrese Levice, ktorá funguje podľa tohto kódexu. És a második, a következő ilyen piac egy kis szlovákiai településen Bátovcén van, amely ez a kódexsel összhangban, vagy a kódex alapján működik. Trošku pár inšpiratívnych fotiek. Néhány inšpiratív fotót mutatunk erről. Kde to? Všetky tieto trhy, musím povedať, že sú na báze dobrovoľníctva, takže ich robíme dobrovoľne. To je dôležitá pripomienka. Nagyon fontos, hogy önkéntes alapon működik, tehát ezeken a piacokon olyanok vannak jelen, akik önkéntesen vállalják ezeket a feltételeket. Väčšinou sme združení v neziskových organizáciách, aby sme sa mohli nejakým spôsobom prezentovať alebo nejaké výzvy, projekty podávať. Leggyakrabban non-profit intézményekben tömörülnek ezek a tagok. A konajú sa pravidelne. Napríklad Náš trh v Kravanoch sa koná raz mesačne. Tehát egy bizonyos frekvencia, bizonyos rendszerességgel működnek ezek a piacok, például a mi karvai piacunk havonta egyszer. Od 9. do 13. hodiny, v takých hodinách, čo vieme, že ľudia nakupujú, využívajú. Reggel 9-től délután 1 óráig, ezt már ahogy kitapasztalták, hogy mikor járnak piacra, mikor járnak vásárolni az emberek. Ďalším takým trhom, ktorý je pod značkou alebo pod platformou Náš trh, je trh Halič. Je to jedno mesto v okrese Lučenec. A következő ilyen piac, ez Halics településen van, a Losonci járásban, ami tagja ennek a mi piacunk intézménynek. A musím povedať, že v rámci našich trhov si vymieňame aj remeselníkov, predajcov, ktorí zodpovedajú slow food kvalitám. Tehát azok a termelők jelenhetnek meg ezeken a piacokon, akik betartják a slow food minőségi elvárásait. A takto si v podstate aj vypomáhame, aby sme mali ľudí, napríklad, kde chýba mäsový výrobok alebo chýba zelenina, tak poprosíme ďalší trh o to, aby nám niekoho poslali. Tehát tulajdonképpen cserélnek ezek a termelők, tehát egyik piac helyszínéről a másikra is elmennek, például ahol nincs slow foodos hús
termelő, akkor megkérik, hogy látogassa meg a másik piacot is, hogy legyen a kínálatban. A otázka, že prečo to robíme a dobrovoľne, že odkiaľ čerpáme tú energiu. Tehát a kérdés, hogy miért csináljuk, mi adja hozzá az energiát, hogy ezt a tevékenységet csináljuk. Veľmi sa mi páčil jeden výrok manželského páru, ktorý vedie krásny penzión na Morave. Nagyon tetszik a gondolata egy fiatal házaspárnak, akik egy panziót működtetnek Morvaországban. Mimochodom, to predsa človek nerobí preto, aby niečo získal, ale aby niečo nestratil. Tehát az ő jelszavuk vagy az alapelvük az az, hogy az ember ezt nem azért csinálja, hogy valamit nyerjen, hanem azért, hogy ne veszítsen el valamit. Myslím si, že toto hovorí za všetko. Azt hiszem, hogy ez mindent elmond, ez az alapelv. A jedlo, kultúra, turizmus, udržateľnosť, to všetko ide ruka v rukáve. És az étel, a kultúra, a turizmus és a fenntarthatóság, ez mind kéz a kézben jár. Prvý náš trh Karve sa konal 1. júla 2023, takže sme jeden veľmi mladý projekt. 1. júla. Júla 25? 23 som pravila, 23. Tehát az első piacunk 2023. június 1-én került megrendezésre, úgyhogy ez egy elég fiatal rendezvény. A odtedy každý mesiac, teda raz do mesiaca sa koná tento trh. És azóta havonta egyszer megrendezzük ezt a piacot. Našu komunitu tvoria vyslovene remeselníci, výrobcovia, ktorí pestujú doma alebo spracúvajú svoje výrobky, len takíto remeselníci môžu k nám prísť predávať. Tehát a tagjaink, azok, akik itt részt vesznek, ők mind kézműves termelők, tehát olyanok, akik kis gazdasági körülmények között otthon termelik, vagy állítják elő a termékeket, és csak olyanok jöhetnek. Dnes, teda k tomuto dátumu, máme zhruba 25 členov, ktorí aktívne občas niečo vynechajú, ale sú prítomní na trhu. És 25 tagunk van a mai napig jelenleg, akik aktívan részt vesznek, lehet, hogy nem minden egyes piacon, de rendszeresen járnak. Rok 2024 už sme boli zabehnutí a v januári každý pol rok spravíme jedno sedenie so svojimi členmi. Tehát most már ebben az évben már elég jól beindult ez a piac, és fél évenként tartunk egy taggyűlést. A v januári 2024 sme sa rozhodli, že degustórium, ktoré organizuje Petra Molnárová, ktorú som už raz spomínala, prinesie k nám do Kravian kvôli prostrediu, kvôli ľuďom a strašne sa jej tam páčilo. És úgy döntöttünk, hogy fél évente egyszer elhozzuk az úgynevezett degustórium nevű rendezvényt, vagy piacot, amit már az említett Molnár Petra szervez, és úgy találta, hogy Karva ennek megfelelő helyszín lesz. Ktoré sa konalo 25. mája. Ez május 25-én volt először. Mali sme veľmi krátky čas na organizovanie, ale ľudia boli zapálení pre túto vec a návštevnosť bola okolo 5000 ľudí, návštevníkov. Tehát nem volt még, önkéntesen szerveztük, ez még nem terjedt el így a köztudatban, de akkora érdeklődés van az emberek között, hogy az első rendezvényen 5000 látogatónk volt. Prítomní boli ľudia aj zo zahraničia, ako je Taliansko, Čechy, Rakúsko, Maďarsko. Külföldről is érkeztek látogatók, Olaszországból, Csehországból, Magyarországról. Aj vystavovatelia. Nem csak látogatók, hanem árusítók, kiállítók is. Zároveň bola jedna konferencia, kde boli zaujímavé témy napríklad aj o udržateľnosti alebo ženy v poľnohospodárstve a veľmi zaujímavé témy, ktoré boli tlmočené potom do 3 jazykov. És ezzel összefüggően egy konferenciát is szerveztünk, ahol nagyon érdekes témákról beszélgettünk. 3 nyelve volt tolmácsolva az előadás, és ilyen témák voltak, mint a fenntarthatóság, illetve nők a mezőgazdaságban. A tento deň sa stal náš trh, dostal najvyššie ocenenie, a to je Slow Food trh Zeme Karva, ktoré sme dostali z Talianska. És itt kapta a mi piacunk a legjelentősebb elismerést, ez a Slow Food. Slow Food trh Zeme. Slow Food a föld piaca. A Slow Food a föld piaca, ez egy olaszországi díj, amit a karvai piac megkapott. Na fotke vidíme šedú eminenciu, je to moja kolegyňa, ktorú nie je často vidieť,
a ona robí, robí náš Facebook, takže všetko, čo je tam, tak nech sa páči na ňu. Itt a képen látható a díj, és egy szürke eminenciása ennek az egész kezdeményezésnek egy kolléganőm, aki nem sokszor látható, de a Facebook profilunkat ő kezeli, úgyhogy ha megnézik, akkor az az ő munkája. A keď už som u členov, tak máme tu aj Paliho Sedliaka, ktorý je zase hlavným dvorným fotografom nášho trhu. És ha már a Hogy tagoknál Pali? tartunk, akkor itt van Sedliák Pali, ő is a tagunk, és ő a fotósunk, ő biztosítja a fotózást. Okrem toho má vynikajúce výrobky z medu. Emellett pedig méz termeléssel és méz termékek előállításával foglalkozik. A čo sme robili v roku 2024? Mi történt 2024-ben? Varili sme, pomerali sme svoje sily, kto vie ako lepšie variť, lebo dneska je to populárne. Főztünk, összemértük a tudásunkat a főzés tudományában, mivel ez ma elég elterjedt tevékenység, népszerű tevékenység. A dohodli sme sa medzi sebou, že každý mesiac si zvolíme jednu zaujímavú tému, ktorá bude rezonovať na Facebooku, bude sa o nej veľa rozprávať a budeme vzdelávať ľudí o tom, čo my robíme. És abban is megegyeztünk, hogy minden hónapban kiválasztunk egy-egy témát, ami az embereket érdekli, és erről részletesen körbejárjuk és informáljuk az érdeklődőket. Napríklad chlieb, kenier. Például a kenyér. Náš každodenný. Mindennapi kenyerünk. Samozrejme, vždy je to na obdobie, napríklad september, dozrieva jablko, hej? Tak téma bola jablko. Természetesen ez az aktuális szezonnal is összefügg, például szeptember az alma érés ideje, ezért ez az alma hónapja volt. Na slajde mám s červeným, to nesmiem zabudnúť, ešte jeden dôležitý dátum, a to je Terra Madre v Toríne, ktorý sa konal minulý rok. A vďaka degustóriu a oceneniu Slow Food trh Zeme Karva sme mali možnosť sa zúčastniť medzinárodnej súťaže v Toríne, v Taliansku, Slow Food trhu, Slow Food festivalu, ktorý sa volá teda Terra Madre Salone Gusto, salón chutí. Tehát pirossal írtam bele a szlájdba, hogy nehogy elfelejtsem megemlíteni egy fontos dolgot, hogy a degustórium rendezvénynek és ennek az olaszországi díjnak köszönhetően meghívtak minket, és részt vehettünk Torinóban, Olaszországban a Terra Madre, az Ízek világa nevű rendezvényen. Kde sme mohli zastupovať výrobky nášho trhu. A bol o to veľký záujem, naše medy sú veľmi známe, takisto mangaličné mesové výrobky, aj mak zaujal. És hát bemutattuk a mi termékeinket, a mi piacunk termékeit, és nagyon nagy érdeklődés volt. Számon tartják és ismerik a helyi mézet, a méztermelést, a mangalica termékeket, illetve a mák és a mákból készült termékek. Každý rok je nie najdôležitejší, ale asi taký najpopulárnejší vianočný trh, ktorý je prešpikovaný ešte rôznymi zaujímavými vecami. Minden évben az egyik legnépszerűbb a karácsonyi piac, ami nem csak a karácsonyra fókuszál, hanem egyéb termékek is jelen vannak. Je tu pár obrázkov, aby ste videli, aby ste sa preniesli do toho priestoru, čo je v Kravanoch, vidieť na spodnej strane, ako ukladáme, ako sme vraveli, že robíme to dobrovoľne. Ráno prídeme skoro, pripravíme priestory, roztvoríme stany, po obede, keď sa ukončí trh, upraceme, všetko zase naložíme a ideme domov väčšinou spokojní. És hát itt egy kis képi illusztráció, hogy láthassák, hogy ott Karván milyen térben van ez a piac, és ahogy látható is a fényképeken, ezt önkéntes munkában, vagy társadalmi munkában csinálják a tagok, tehát ők maguk korán reggel mennek, fölállítják a sátrakat, kipakolják a dolgokat, és utána pedig a végén általában elégedetten eltakarítanak maguk után. Verím, že cítite tú silu tej komunity, hej? Že ráno prídete skoro, musíte to rozložiť, všetko musí fungovať, aby ste na 9 boli hotoví. Remélem, hogy értik ennek az erejét, és a közösségnek az erejét, hogy milyen közösségépítő hatása van annak, hogyha együtt dolgozunk, és reggeltől közösen állítjuk a sátrakat, és készítjük elő a piacot. Máme aj veľmi milé osôbky, ktoré nesmiem zabudnúť, spomenúť, jedným aj Laci Báči, viac ako 70-ročný pán, ktorý je ikona nášho trhu
a nikdy nič nevynechá a učí, robí košikárstvo, ktoré je dneska už dosť zaznávané, teda zabudnuté remeslo. Szeretnék egy pár arcot is kötni hozzá. Itt láthatók a fényképen az egyik Laci bácsi, aki a címerállata, hogy így mondjam, a karvai piacnak, aki egyetlen egyszer sem hagyja ki, mindig jelen van, és kosárfonással foglalkozik, ami már lassan egy elfeledett szakma. Samozrejme sú prítomné aj deťúrence, snažíme sa pre nich robiť programy, väčšinou aj také vzdelávačky, nenápadne do tých hier zakomponujeme nejakú vzdelávačku. Boli dobrovoľníci, ktorí ich viezli aj na traktore, to si strašne užívali. És hát a gyerekekre is odafigyelünk, gyerekek is vannak jelen a piacon, különféle játékokat, vetélkedőket találunk ki nekik, ami nem csak a játékra fókuszál, hanem egy kicsit oktatni vagy nevelni is próbáljuk őket erre a filozófiára, illetve vannak önkéntesek, akik például traktorral megtraktoroztatták a gyerekeket, ami egy nagyon népszerű műsor volt. Samozrejme na našom trhu sa nesmie hľadovať, na to máme vynikajúce jedlá. Veľmi je obľúbený langoš plnený langoš s mäskom od biofarmy Salka. Természetesen a mi piacunkon nem lehet éhezni, úgyhogy készülnek helyben fogyasztható ételek is. Az egyik legnagyobb sláger egy hússal töltött lángos, amit egy szalkai vállalkozó készít. A tento pôrok každý mesiac pripravujeme sezonálnu polievku, ktorým podporujú neziskovú organizáciu kúpou tej polievky. És mi ebben a fél évben minden hónapban egy szezonális levest is készítünk helyben a piacon, aminek az eladásából származó bevétel a non-profit vállalkozásunkat segíti. Veľmi dôležité je v budúcnosti, už ja si tu preklikám ciele 2025, aj keď sme už pol roka pracovali, aby sme rozšírili základňu trhovníkov, aby nás bolo ešte viac, aby sme mali tú silu pritiahnuť z regiónu ľudí, aby chceli k nám prísť. Nagyon fontos a jövő is, illetve a jövő megtervezése, és itt láthatók a 2025-ös célok, bár már benne járunk, már lassan a felénél vagyunk a 2025-ös évnek, de elsősorban arra fókuszálunk, hogy a régión belül még több termelőt, még több kézművest megszólítsunk és részt vegyenek a piacunkon. A veľmi dôležitými produktami sú pre nás, tie, ktoré chýbajú zatiaľ na trhu, sú ryby. To je veľmi komplikovaná vec kvôli tomu, že naše zákony neumožňujú s rybami moc narábať. Tehát egy nagyon fontos termékcsoport, ami hiányzik, és amit szeretnénk a piacunkon, hogy szerepeljen, ez a halak. Ez egy kicsit komplikált és nagyon összetett dolog halakat vagy haltermékeket a piacon árulni a szlovák törvények miatt. Ale vyriešili sme to minulý mesiac, zapojili sme školu a škola robila pstruha vyprážaného, ktorý mal obrovský úspech. Nie Kravianska, Štúrovska. De sikerült megoldanunk ezt a dolgot a múlt hónapban, mert megszólítottunk egy párkányi iskolát, középiskolát, akik vállalták és sült pisztrángot árultak a piacon. Ďalej chýba nám víno, huby, múka, cestoviny a syry. És ami még hiányzik, az a bor. Naturál bor. Igen, hogy a természetes vagy a biobor, tehát a bor, a sajt, múka, cestoviny. A liszt és a tésztafélék. To sú hlavné zložky, keď človek nakupuje. Ez a bevásárlás közben is ezek az alapvető dolgok, amiket beszerzünk. Ďalšou dôležitá, samozrejme víno je dôležitý. Igen, a bor is nagyon fontos, az is alap. Veľmi dôležité je rozdelenie úloh v komunite. Keď vedete už taký trh, ktorý sa pravidelne koná, tak to nemôže byť na jednom človeku, ale musia za to zodpovedať určití ľudia, ktorí si to bremeno zoberú na svoje plecia. Nagyon fontos a munkamegosztás egy ilyen közösségben és egy ilyen szervezésben. Nem szabad, hogy egy ember vállán álljon vagy bukjon az egész, úgyhogy szét kell osztani az egyes feladatokat. A v neposlednom rade vzdelávanie ľudí, vzdelávanie ohľadom výroby, ohľadom pestovania, chovania, zákonov. Týmto smerom chceme ísť.
už sme mali jednu vzdelávačku ohľadom predaja z dvora. És nagyon fontos az művelése, az oktatása az embereknek, illetve az információ átadása, hogy hogyan történik a termelés, mi a fontos, mit kell tudni ezekről az élelmiszerekről, illetve tartottunk már egy előadást a farmról történő eladással kapcsolatban is. Ďalší bodom, ktorý sme si dali za ciele, zvýšiť návštevnosť. Návštevnosť je pre nás veľmi dôležitá, pretože je dôležité, aby bol nielen spotrebiteľ spokojný, ale aby bol dôležitý aj ten, kto tam príde predávať svoje výrobky. Következő fontos célunk, hogy a látogatottságát még növeljük ennek a piacnak, hiszen nagyon fontos a látogatottság, mivel nem csak a fogyasztó kell, hogy elégedett legyen, hanem az árusok is. A k tomu nám prispeje potom k zvýšeniu návštevnosti vytvorenie webovej stránky, ktorú mienime v tomto roku, na ktorom mienime pracovať. Az egyik módja, hogy növeljük a látogatottságot, az a saját weboldal, amin már dolgozunk, és idén el fog készülni. A veľmi skoro skončím. A mám ešte som zabudla povedať. Gyorsan fogom befejezni most az előadásomat, egy dolgot még kifelejtettem. Že minulý rok v apríli sme boli na jednej konferencii, volalo sa to Gastour v Lillafürede. Tehát tavaly évben voltunk a Lillafüredi Gastour nevű piacon, kiállításon. Konferencián. Bolo to veľmi inšpiratívne, hlavne pre nás aj remeselníkov. A podarilo sa v tom regióne pri Miškolci spojiť výrobcov, poskytovateľov služieb a reštaurácie pospájať a vytvoriť jeden hodnotný produkt. A ten produkt sa volá Jedlý les. És nagyon inspiratív volt ez a konferencia, és sikerült összehozni a termelőket, a feldolgozókat és az éttermeket is, a vendéglátósokat is, és létrehoztunk egy ilyen új gondolatot, vagy egy új terméket, amit úgy hívnak, hogy ehető erdő. Miskolci to vymysleli. Miskolcon találták ezt ki. A páčilo sa mi jedno motto, a to môžem povedať aj po maďarsky, už nemusí sa s tým trápiť. És nagyon tetszik a motto, ezt majd elmondja magyarul, Jana. Ukradla som jeden slajd. Úgy loptam ezt az egy szlájdot. Az ehető erdő olyan, mint egy pici bükmag, ha megfelelő helyre hullik, akkor terebélyes fa válhat belőle. Köszönöm szépen!